Sziasztok! Én Nemes Kölyök Gábor vagyok, és ez itt a Gitárszakkör első adása, ahol gitározni tanulunk egészen az alapoktól, nulláról. Most nem ezt fogjuk megtanulni, amivel így beköszöntem, bár végül is azért vannak bizonyos részei ennek a dolognak, amit játszottam, ami most már az első leckében is elő fog kerülni egyébként. Ez Tommy Emmanuel gitár virtuóz Tall Fiddler című nótájából való. Hallgassátok meg ezt a nótát, Tommy Emmanuel, The Tall Fiddler, azaz a magas hegedűs, nagyon fantasztikus, az egyik legjobb gitárzene, amit valaha hallottam. No, tehát akkor ott vagyunk, hogy ugye szeretnétek gitározni, remélhetőleg azért nézitek ezt a videót, és akkor kezdjünk is bele. Gitár. Sokféle gitár létezik, alapvetően itt most akusztikus gitárt javaslok kezdőknek, de ha csak éppen egy elektromos van otthon, akkor az se olyan nagy probléma, azzal is el lehet kezdeni. A lényeg, hogy legyen rajta 6 húr, és úgy nagyjából működjön. Azért ez jó, hogyha valamilyen hozzáértő ember azért ránéz, hogy nincs vele nagyon nagy gáz, tehát mondjuk nincsenek nagyon magasan a húrok, mert akkor nehéz lesz lefogni, vagy nem készülődik-e mondjuk így följönni itt a ragasztás a lábnál, ez még egy ilyen hiba, ami elő szokott fordulni ilyen régen használt gitároknál. Tehát, hogy úgy körülbelül legyen rendben a hangszer. Tehát ez elkerülhetetlen, mert mindenféle kényelmetlenségek adódhatnak abból, hogyha ez így nem oké, vagy nem jók a kulcsok, nem lehet őket tekerni, mert ragadnak, vagy el vannak ezek a fogaskerekek kicsit így fáradva. Tehát, hogy úgy azért úgy legalább egy ilyen karbantartó átnézést, azt úgy érdemes, hogyha esetleg valami föltűnik, hogy nem oké. Na, szóval ezzel érdemes kezdeni a dolgot. Aztán akkor, ha ez mind megvolt, és azt mondjuk, hogy igen, üzemkész gitárunk van, akkor hát be kell hangolni. Anélkül nagyon nehéz elviselni a gitározás bármilyen formáját, és hogy be legyen hangolva a hangszer. Most erről én csináltam már régebben egy videót, hogy hogyan érdemes hangolni. Hát elsősorban kezdőként valószínűleg hangológéppel fogtok gitárt hangolni, és erről én csináltam egy nem túl hosszú, egy ilyen 5-6 perces videót, ahol így körbejárom ezt a témát, hogy mire érdemes figyelni a hangolás során hangológéppel. Ezt beteszem ide ennek a videónak a leírásába, a linkjét ennek, hogy akkor ott meg lehet nézni, akkor most azzal nem húzom az időt. Tehát a lényeg, hogy föltettük a hangológépet, behangoltuk a hangszert. Ettől jobban egy picit. Igen. Tehát körülbelül így fog szólni. És akkor elkezdünk gitározni. A gitárt ugye pengetjük. ilyen okos dolgokat fogok itt mondani ebben a sorozatban. Ez se igaz egyébként, mert lehet például mindenféle egyéb módon is hangot képezni a gitáron, így ráütéssel, de azért alapvetően maradunk a pengetésnél. Hogyan fogjuk meg a gitárt? Van ugye ez a tartás, amikor az ember így a jobb lábára, tehát alapvetően jobbkezesekhez szólok, a jobb lábára teszi rá a hangszert, ilyen kis kényelmesen, és akkor így lehet gitározni. Van a klasszikus gitártartás, én egyébként klasszikus gitártanár vagyok, amikor pedig a bal lábunkra, amit egy ilyen kis lábtartó segítségével megemelünk, és akkor megkapjuk ezt a típusú gitártartást. Mind a kettőnek vannak előnyei, hátrányai. A klasszikus gitártartás alapvetően tényleg a komoly zenére való, akkor lesz ez indokolt, hogy alapvetően ez azért van, hogy nagyon szép hangszint tudjunk elérni. Nem tudom, ez most mennyire szép így a videón keresztül, de alapvetően ez arra szolgál ez a típusú tartás, hogy a kezünk olyan szögben álljon a húrokon,
amikor a pengetés a lehető legpuhább, lágyabb hangszínt képezi ezzel szemben. Viszont általában a gitárt azért valószínűleg így fogjuk megfogni. Tehát, hogyha leülünk a tábortűz mellé, vagy így nem tudom, otthon a konyhasztálnál, akkor valószínűleg nem lesz nálunk lábtartó, nem lesz nálunk megfelelő méretű szék, amivel a klasszikus gitártartást tudjuk ugye produkálni, tehát hogy vagy ha elfekszek a kanapén a tévé előtt, akkor valószínűleg így fogom fogni a hangszert. És ezzel semmi gond nincsen, mert az ilyen a hobbi gitározáshoz ez egy teljesen tökéletes gitártartás, úgyhogy most én is így fogom megmutogatni a dolgokat. Az első dolog, amit szerintem érdemes elkezdeni az, hogy kicsit a két kezünket ritmikusan kezdjük el használni, és egymással függetleníteni, egymással együtt dolgozni, amit egy ilyen egészen elnagyolt kis szögletes mozgások során tudunk a leginkább leképezni az elején. Mutatom. A megpengetés az úgy fog kinézni, hogy ezekkel az ujjainkkal, mutató, középső gyűrűssel lefele végig pengetem a húrokat. Ez a lefele pengetés. A fölfele pengetés a hüvelykujjunkkal fog történni, azaz, mikor megtörtént a lefele pengetés, akkor a hüvelykujjunkkal csinálunk fölfele egy ilyet. Oké? Le, föl. Lehet így gyakorolni, hogy az ember letompítja ezeket a húrokat, és akkor nem zengedezek bele a nagyvilágba. Én is így fogom most mutogatni, tehát le és föl. A fölfele pengetésnél van a csuklónkban egy ilyen forgatás, tehát hogy ne így húzzuk föl, hanem így. Miért? Mert azért, amikor kicsit komolyabbra fordul már ez az egész dolog, és gitározunk, akkor így nem fogok tudni bizonyos sebesség fölé menni, így viszont, hogyha megvan a kezemben ez a forgató mozdulat, ami kicsit a csuklomból jön, de az ujjaim is benne vannak egy picit, akkor ez jól fölpörgethető. Na most valahol ez lenne a cél, hogy ez a mozgás, ez a leföl mozgás, ez így ilyen nagyon természetesen belemenjen a kezünkbe. És ezt tényleg addig csináljuk, amíg így tudunk ezzel, hát végülis ez egy dobolás, ugye csak ritmust adunk ki, de hogy azt mondom, hogy mondjuk ti-ti-tá, leföl le, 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 leföl le. Leföl le, leföl le. Tehát, hogy ez tényleg olyan szinten menjen bele a kezünkbe, hogy már ne is kelljen vele foglalkozni, hanem meglegyen ez, hogy lefele indítok, fölfele jövök. Ami a hiba szokott lenni, az az, hogy valaki csinálja tititát, azt mondja, hogy leföl le, és utána fölfele indítja a következő titit. És akkor az lesz be, hogy leföl le, föl le, föl. Na ezt el akarjuk kerülni. Tehát első körben mindig le, föl, le. Leföl le, leföl le, leföl le, leföl le, leföl le. Jó? Tehát meglegyen ez a lefele indítás. Ezt azért játszottam az elején a Toll Fiddlert, mert amikor Tommy Emmanuel nek van egy olyan videója, ahol magyarázza, oktatja ezt a nótát, olyan kis tutoriál. Ott is erről beszél, hogy ez a leföl mozgás, ez folyamatosan benne van az embernek a kezében, ebben az ilyen típusú akusztikus
bluegrass gitározásban. Vagy bluegrassról jut eszembe, hogy például Billy Strings, úgy van írva Billy, Y-nal Strings, ő most az ilyen legnagyobb bluegrass sztár Amerikában, fantasztikusan gitározik, és ő is azt mondta, hogy mikor, nem is tudom, ilyen nagyon pici volt, 3-4 éves, és kapott valami játékgitárt, és azt egész nap így ezzel a leföl mozgással csépelte. Tehát tényleg ez így... Semmi más nem történik, azért mondtam, hogy végül is valahol ezt tanuljuk, amit mutattam az elején, mert leföl le. Ez ugyanígy történik, ha pengető van a kezünkben, amit ugye ezzel a két ujjunkkal fogunk, mint hogyha nincs pengető a kezünkben. De ennek meg kell lennie. Tehát fölfele semmiképp ne így akart pengetni, lefele meg ne így akart pengetni, hanem lefele így, fölfele így. Hát szerintem, hogyha ezzel elbíbelődtök, akkor azzal már sokat tesztek azért, hogy tovább tudjunk lépni a gitározásban, ugyanis az a kísérő típusú akkord gitározás az valahol ezen alapszik, hogy ezzel tudok ritmust, lüktetést, kvázi végül is zenei töltetet adni azoknak az egyszerű akkordoknak, amiket, hogyha megtanulunk, akkor azzal utána már rengeteg mindent le lehet zenélni. Most, ha már ez így szóba került, akkor mondom, hogy az interneten, meg mindenhol rengeteg ilyen típusú, ilyen akkordtáblázat föllelhető, tehát ahol ott vannak a dur, meg a moll akkordok ezzel a kis jelölésrendszerrel, ahol ugye ez úgy van, hogy van 6 darab függőleges vonalom, ami a gitár hurjait képezi, vannak a viszintes vonalak, amik ezeket a bundokat jelölik, és akkor oda vannak írva a pöttyök, hogy hol kell lefogni. Ez igazából mindenki számára értelmezhető. Az újrend, ami ki van írva, az úgy van, hogy ő az 1-es új, 2-es, 3-as, 4-es, tehát a hüvelykúj nem játszik, és mutatótól van. Csak azért mondom, ha valaki esetleg zongorázott, akkor ne keveredjen össze a számmisztikában. Tehát arra szükség lesz, most még nem megyek ebbe annyira bele, de hogy az alapakkordokat meg kell tanulni, az lesz az első ilyen balkéz dolog, és akkor onnan lehet kiindulni. Nem kell nagyon sok akkord, kell az E-moll, az E-dur, az A-dur, az A-moll, a D-dur, a D-moll, a C-dur, meg a G-dur. Ennyivel el lehet indulni, sőt, van, aki nem is nagyon megy tovább ennél, viszont mégis tud úgymond gitározni. Tehát ez ugye egy kezdő kurzus, úgyhogy ha valaki ezeket az akkordokat biztonságosan tudja váltani, akkor az már egy tök jó dolog. Erről most még nem megyek bele annyira, mert ez a lecke ez inkább még csak erről kell, hogy szóljon, de hogyha próbálgatod az akkordokat, akkor mindig figyelj arra, hogy ugye az ujjunk legvégével, egy hegyével fogunk fogni, és az ujjunk végéből az utolsó ujjpercünket így meggörbítjük, és egy ilyen kis kampócskát kell képeznünk vele, azzal fogjuk tudni úgy lefogni a húrokat, hogy jól megszólaljanak a hangok. Tehát, hogy ne legyen így lefektetve, hanem egy ilyen kis kampó legyen. Hátul a hüvelykújunk az körülbelül így van a gitáron. Azt szokták mondani, hogy ilyen kis beszélő fejet képzeljünk el így a hüvelykújunkkal, meg a többivel, és akkor ha azt oda teszem, akkor van. Nagyon fontos, hogy az erő, amivel lehúzod a húrokat, az nem innen az ujjadból történik, hanem a kezednek a súlyát rá kell tudni engedni erre a kis kampóra. Tehát ott a kampó, és felakasztod rá a kezedet. Tehát például kerüld el azt, hogy így letámasztod ide a könyöködet
Ez egy nagyon gyakori hiba, mert akkor kiveszed ebből a dologból ezt az erőt. Jó? Tehát, hogy én itt támasztok, itt egy kicsit megkapaszkodtam a nyakba, de nem nagyon, mert azzal is kiveszem az erőt, de azért azt ott megtámasztottam. Megvannak a kampócskáim, és lehúzom a húrt, és megszólal. Jó? Tehát mondjuk tanuljatok meg mondjuk először egy E-molt, ez a legalapvetőbb akkord, és mondjuk egy A-mollal lehet váltani. És akkor jön a tititánk. Kicsit más volt. Oké? Leföl, le. Tehát először csak leföl, le. Jó? Mindenféle akkordokon, amiket meg tudsz szólaltatni, mondom először nem kell sok. Ha 1, az is elég. Ha 2, az is elég. Az a lényeg, hogy ez működjön. Jó? Na. Első leckének, ha nulláról kezdted a gitározást, akkor szerintem ez így oké. Nem sokára megyünk tovább. Sziasztok! Nézzétek a gitárszakört, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg azt a kis csengő alakú izét, hogy kapjatok értesítést, mikor jön a következő lecke. Hello!